testvér iskolájában van szó, abban meg itt Stalfenberget szerzett iskolai diákjai vannak, 228 diák és két kísérő tanár. Hát, hogy megismerjék Magyarországot, megismerjék Veszprémet, a Balatonfelvidéket, tehát már 19 éve működik ez a kapcsolat, úgyhogy egy szép hosszú kapcsolatról van szó, jövő évvel jubilálnak. Nagyon színes programot alakítunk össze nekik, megismerjük Veszprémet, most, hogy a csodás után lesz egy városrali, mindenféle hatékos feladatokon keresztül úgy gondoltuk, hogy a diákok fogják bemutatni nekik a város, talán jobban figyelnek a gyerekek és a kortársaikra, mint hogyha egy tanár mutatná be nekik. Megyünk Budapestre, egy egynapos út lesz, és Tihany, Balatonfelvidékre megyünk még, azon kívül Ajkára, Herendre, tehát a körülöknek a nevezetességeit mutatjuk meg nekik. Lesz búcsóest, és közben persze a magyar életet, a magyar szokásokat láthatják a a magyar államiság történetével szinte egyidős. Ezt a várost ajándékozta államalapító Szent István király feleségének, Bajor Gizellának. És ez a város a magyar történelemben a mindenkori királynék koronázó városa.